1, 2, 3, 4. Ördögi Roy, fejeket lemert jövök. Na Bolyának, kapaszkodj meg, mert most úgy felolvasom neki ezt a sepsiszendőgyöt, hogy nem fogod elhinni, magad se. Na, nézzük akkor, Sepsiszent György. Sepsiszent György, a kurva anyját. Sepsiszent György Székelyföld egyik legrégebbi városa, napjainkban Kovászna megye székhelye. Az oklevelek már 1003... Sepsiszent György, Sepsiszent György, Sepsiszent György, Sepsiszent György. A szálláskeresés nem bonyolult dolog ebbe a városba. Nem fogom még egyszer kimondani, hogy Sepsiszent György. Sepsiszent György, de már most utálom ezt az egészet. A városnak kiemelkedő szerep jutott az 1848-as forradalom és szabadság... kurva édes anyádnak a faszopó rohadt picsáját, azt szop ki. A városnak kiemelkedő szerep jutott az 1848-as forradalom és szabadságharc... Ez volt az utolsó utazási magam, amiben részt vettem, az kurva Isten. A szabadságharc leverése után megkezdődött az elnyomatás és a bosszúállás korszaka. Hivatalos nyelvé a német. Úgy kell nekik, minek harcoltak. Soha a büdös kurva életbe Sepsiszent György közelébe se fogok menni. Sőt, ha oda megyek, csak azért, hogy felgyújtsam azt a várost. Nyáron a nyugatról érkező óceáni, télen a keletről érkező kontinentális légtömegek jellemzőek, melyek... faszomat, ez hülyeség, ezt nem olvasom föl. Na, ennyit erről az egészről. Utáltam, mint a szart. Kurva anyját az összes. Bolyána, természetesen ezek nem neked szóltak, de szájba baszottul rühelem ezt a kibaszott szöveget, gyűlölöm. Bassza meg az anyját. Nagyon felidegesítettem magam, gyűlölöm Sepsiszent Györgyöt, meg az egész rohadt kócerány. Igenis, ki tudom mondani, hogy Sepsiszent György. Sepsiszent György. Sepsiszent György.